Csak kevesen tudják. Neked azért mondom el, mert a haláltól nem félek. Mi újat hozhat nekem még a halál? Éltem. Annál nincs rosszabb. Hidd nekem, én bölcs vagyok. Joe, el kell vállalnod. Kell. A szeretet csak csapda. A felelősségérzet az is csapda. Úgy mondom neked, mint apa a fiának. Az élet kegyetlen, és senki sem ússza meg. Senki. Mentsd magad. Bármi súlyt sanyargat, bármit követel a sors. Bárhogy ijeszt. Egyet tanulj meg. Az a fontos, hogy te ki vagy. Semmi sem állhat az utadba.